Szép napot, Szatmári Nóra vagyok. Jöjjenek a cigánykártya jóslatok. Minden nap kap egy cigánykártya lapot előrejelzésként, és a cigánykártya jóslatok felhasználása, befogadása mellett olvassátok el a Titkos Angyali Szemkombináció című könyvemet, ami a negyedik kiadását éli, mert hogy olyan sok példány kelt el belőle. Na nézzük, hogy milyen lapokat húzunk erre a hétre, május 15-tel kezdődően, ami a hétfői nap lesz. A veszteség lapja, nem kell parázni, nem kell pánikolni. Egy biztos, nyilván a veszteség lapja veszteséget jelez, tehát itt azért nem kell túlbonyolítani ezt a történetet, de ne felejtsük, hogy a veszteség mint élmény, mint hatás, mint energia nagyon sokféle lehet, akár anyagi, erkölcsi, érzelmi, kapcsolati, lelki veszteség, sőt, akár a legutolsó sorban akár valakinek az olyan típusú fizikai elvesztését is jelezhet, hogy valaki meghal. Nem erre utalok, még véletlenül sem, csak felsoroltam, hogy milyen opciók léteznek a folyamatra. A veszteség lapja jelzi, hogy valami elmegy az életünkből, valamiről le kell mondanunk, és nem nagyon lesz abba beleszólásunk, hogy ez miként fog történni, vagy mi lesz ez a dolog. Egy biztos, arra is vonatkozik a veszteség lapja, hogy valami baromira nem megy, nem halad, nem jutunk egyről a kettőre. Hiába volt egy tervezetünk egy feladatsorhoz, egyszerűen össze-vissza ugrál az élet, és a sors rángat minket, és nem haladunk, de az a jó hírem van, hogy a veszteséglapot meg lehet élni egyébként akár teljesen pozitív megközelítésre, hogy végre valamit elveszitek, amire amúgy már annyira nincs szükségem, és eddig nem tudtam letenni ezt a dolgot, de most lefogom, most vége lesz, és most tényleg meg tudok tőle szabadulni. Nagyon fontos az, hogy sok veszteséggel kell ugye számolni, úgy általában életünk során vannak apróbb, picike jellegzetességű veszteségek, és vannak olyanok, amik tényleg olyan, mintha a hátunkat ütnék egy husánggal, mert annyira tudnak fájni. Egy biztos, valamilyen folyamat, valamilyen kellemetlen hatás lezárulhat a hétfői napon, és tekintsünk is erre úgy, hogy gyakorlatilag figyeljünk azért oda az anyagi javainkra, mert lehet, hogy valami olyanra adunk pénzt, amire nem kellene, ami nem hoz hasznot számunkra. Vigyázzunk az értéktárgyainkra, aki például tömegközlekedéssel utazik, azért fogdossa a táskáját, vagy ne hagyja úgy a pénztárcáját, hogy az valaki számára könnyen hozzáférhető legyen. Aki autóval közlekedik, ne nyomja feleslegesen a gázt, ne száguldjon át a piroson, mert az a fél perc, amit nyer vele, az lehet, hogy látszólag eredményt ér el, és fontos, de amikor véletlenül összecsattanunk majd valakivel, akkor az már nem lesz annyira felemelő. Ne parkoljunk a tilosba, mert biztos, hogy büntetést kapunk, és nagyon-nagyon fontos, hogy óvjuk az emberi kapcsolatainkat, mert nagyon könnyű megbántani ebben a hétfői napban valakit, nagyon könnyű áttaposni valakinek a lelkén, anélkül, hogy egyébként ezt feltétlenül és direkt és szándékosan csinálnánk, épp elég, ha ostoba szavakat dobálunk szanaszéjjel, úgyhogy azért óvatosan ezzel a lappal. A keddi lapunk, az az özvegyasszony, azt tudom üzenni, hogy nyilván az özvegyasszony lapja személyt jelölő lap, ne, és ha megnézzük, akkor azért azt látjuk, hogy ez egy idős, nyilvánvalóan ebből fakadóan bölcs, élettapasztalattal rendelkező nő, de egyedül van. És hol van egyedül? Egy ilyen temetői környezetben, ahol szomorkodik, magányos, de ne felejtsük el, hogy ugye a szerepköre az nagyon gazdag és nagyon sokrétű, anya, nagymama, egy idősebb testvér, idősebb barát, nagynéni, tanár, tanítónő, valaki olyan, aki a környezetünkben mozog, és lehet, hogy pont kedden fog az föltűnni, hogy Istenem, milyen jól eshetne neki az, hogy hozzászólok, hogy megkeresem, felhívom, küldök neki egy üzenetet, hogy hogy van. Ugye biztos, hogy az özvegyasszony azért rendelkezik egy csomó intellektualitással, és ha valaki egyébként adott esetben úgy tűnik, hogy kéretlenül akar belépni az életünkbe, és nálunk idősebb nő, akkor azt a segítő szándékot kivételesen nem orgással reagáljuk le, hanem próbáljuk meg befogadni,
mert kiderülhet, hogy ez az idősebb munkatárs, idősebb rokon, például az özvegyasszony az egy anyós is lehet, könnyen működésbe hozható az a mechanizmus, hogy a bölcs öreg rókának a tapasztalata megoldja egy problémánkat, tehát ne vessük el annak a lehetőséget, hogy meghallgassuk a nálunk idősebbeket, főleg, ha az nő. Fontos iránymutatás van még ebben a labban, mert ugye a lelki állapotunkra is vonatkozik, tehát valószínűleg most egy olyan pillanatot élünk meg ezen a keddi napon, ami a picit a magányunkat, az egyedül létünket, az egyedül hagyatottságunkat hozza, viszont hogyha aktívan figyelünk a napnak a történéseire, akkor felfedezhetünk olyan híreket, információkat, amik feltámaszthatják az életünket. Ugye, ha megnézzük ezt a temetői környezetet, hát mi van a temető kapu fölé kérve? Feltámadunk. Tehát lehet, hogy ez a nő is azért megy oda a temetőbe, hogy valamilyen inspirációt gyűjtsön. Tudom, furán hangzik, de tapasztalom az előrejelzések során és a rengeteg személyes konzultáció során, hogy ebben a labban van egyébként hír, információ, egy olyan bölcs gondolat, amivel még nem rendelkezünk, de megszerezhetjük. A szerdai nap, a hűség lapját kaptuk, ez azért egy kicsit megnyugtató. Nyilván milyen nagyon érdekes, hogy az özvegyasszony mellett ismét ugye egy ilyen sírkertben találjuk magunkat, csak nem egy szemét jelölő lappal, hanem egy kutyával, aki ugye tudjuk, hogy a hűségnek a jelképe, és a szolgálatkészség, a kitartás, az elkötelezettség, az elhivatottság óriásira nőhet mindannyiunkban ezen a napon, és legyünk is befogadók az új információkra, mert azonnal be tudjuk építeni a mindennapi cselekedeteinkbe. Gyakorlatilag azt se felejtsük el, hogy a sírkőnek, ennek a sírnak, ennek a keresztnek nem a kereszt minőségű szimbóluma, hanem maga a sír szimbóluma a véglegességet, a tartóságot szolgálja. Tehát gyakorlatilag, ha ezen a szerdai napon döntünk valami kardinális dologban, és mondjuk aláírunk egy szerződést, a kezünket adjuk, leparolázunk valakivel, akkor azt fogjuk tapasztalni, hogy ez úgy is marad, tehát csak olyanban hozzunk jelentős és visszavonhatatlan döntést, amit a későbbiekben nem fogunk megbánni. Gyakorlatilag... Még annyit tennék hozzá, hogy valószínűleg ezen a napon befut az életünkbe valaki, aki könnyen lehet, hogy ott maradt tartósan, hűségesen az életünkbe, és megmutatja, hogy mi is a hűség, mint jelkép, valódi szimbóluma és valódi üzenete. De azt se felejtsük el, hogy a hűség lapja ugye a saját magunkhoz való hűséget is egyértelműen jelzi. A kevés pénz lapja csütörtökre. Szintén ugye egy sokszor félreértett lap, mert sokan azt gondolják, hogy jaj, kevés pénz, akkor biztos valami anyagi problémám lesz. Nagyon fontos az, hogy szűkölködni nem csak pénzben lehet, hanem tudásban, tapasztalatban, információkban. Ha valakinek nincs, vagy csak nagyon-nagyon kevés barátja van, az is egyfajta szűkölködés. Úgyhogy óvatosan kell bánni a kevés pénzzel, mert egy nagyon-nagyon széles körét mutatja meg a szűkölködési lehetőségeinknek. Ugye ez benne van az, hogy valami nélkülözés van, és valamiből igen korlátozottak az erőforrásaink. Tehát hiába szeretnénk eljutni mondjuk Budapestről Debrecenbe, ha nincs vonatjegyre pénzünk, vagy nem tudjuk megtankolni az autót, és kiállhatunk az M3-as elejére, és stoppolhatunk, de senki nem vesz föl, és senki nem jön felénk jó szendékkal, akkor nem fogunk lejutni a keleti ország részbe. Tehát ez is egyfajta szűkölködés. Gyakorlatilag valamiből, tehát maga a lapjelzés az, hogy valamiből kevés van, valamiből szükségünk van pótlásra, felfrissítésre, valami kevésbé van kiteljesedve, mint ahogy egyébként ki lehetne, úgyhogy az, amiből valamilyen formában szűkölködünk, és kevés van belőle, annak a gombját meg kellene nagyon sürgősen nyomni, és ha például ugye azt jelzi ez a lap,
biztos, hogy vagytok olyan hallgatók is, akik jártok ilyen cipőbe, hogy mondjuk egy vállalkozás csak viszi a pénzt. Egy barátom már kölcsönkért régen, és nem adja vissza. Ugye az is vitte a pénzt, és tulajdonképpen jelenleg is viszi, hiszen nem jön be a pénz, ami az enyém. Tehát ezek a dolgok azok, amiket ezen a napon biztos, hogy nem lehet megoldani, viszont amit meg lehet oldani ezen a napon, hogy rálássunk arra, hogy mi az, ami módosítani kell, ami a kevés pénz létét végre megszünteti, a szűkölködést megszünteti. A pénteki lapunk az a látogatás lapja. Ugye a látogatás lapja az valamilyen olyan élethelyzetet jelez, ahol a befogadás, a nyitottság, a figyelem valaki vagy valami iránt megnő. Nyilván ez egy találkozásra is utalhat, valaki megkeres valakit. Épp ezért érdemes olyan emberekre fókuszálni, akiket régen láttunk, régen hallottunk róluk. Ha valakinek olyan elvetemült gondolata támad, hogy na, akkor most ő megszervezi a osztálytalálkozót a 30 évvel ezelőtti csapattal, na, ez tipikusan ez a fajta állapot, hogy elkezdünk telefonálgatni és e-maileket írni, vagy a Facebookon valakit bejelölni, és ugye meglátogatjuk őt a szó nagyon szoros értelmében, de ugye simán lehet, hogy valaki beérkezik az életünkbe, az otthonunkba, a munkahelyünkre, jön egy futár, akivel elkezdünk beszélgetni, és bármi lehet belőle, tehát olyan kiteljesedés lehet, ami mindkettőnket meglep. Valamilyen vágyott vagy remélt információ is belátogathat az életünkbe, ugye megint csak a látogatás. Nagyon fontos, hogy hagyjuk nyitva az összes létező információs kaput, mert ezen a napon egészen biztosan, hogy jön valami, csak legfeljebb, ha nem figyelünk, nem vesszük észre azt, hogy mi magunk dugítjuk el a csatornát, és nem fut be hozzánk az a hír, amire várunk és vágyakozunk. Tekintsünk mindenképpen az aktuális tetteinkre elfogulatlanul, és hogyha azt vesszük észre, hogy valamit nem csinálunk jól, akkor módosítsunk rajta, hogy nyilván itt a módosításban is benne van a látogatás lehetőség, hogy belátogat az életembe egy új energia, ergo másképp kezdek el dolgozni, vagy gondolkodni valamivel, vagy nehogy Isten valakivel kapcsolatban. Aztán itt van nekünk a szombati nap, amire az özvegy ember lapját húztam. Nyilván ő egy idősebb férfi, mindenképpen jellemzően szemét jelölő lap. Ugye, ha megnézzük, akkor hasonlóan az özvegy asszonyhoz ő is egy temetőben van, gyászol, de ha ránéztek a két lapra, akkor óriási különbséget lehet felfedezni. Az özvegyasszony már a temetőnek háttal, mondjuk úgy, hogy kifele jövet van, tehát ő már a gyász végén van, valamilyen gyász folyamat végén. Az özvegy férfi viszont még a gyász folyamatban benne van, tehát itt azért még ugye egy nagyon erőteljes hatás alatt áll szimbolikusan. Az özvegyember olyas valakit jelez, aki idősebb, korosabb, vagy minimum jóval tapasztaltabb, mint mi magunk, és valószínűleg egyedülálló, magányos, elhagyatott a lelke jelen pillanatban, de mindenképpen ugye intellektuális és bölcs, és olyan élettapasztalattal rendelkezik, amire érdemes odafigyelni, és ha odafigyelünk erre az iránymutatásra, az ötletre, a javaslatra, akkor kiderülhet, hogy te jó ég, már megint ez az öreg róka tapasztalat milyen sokat hozzátesz, tehát az aktuális gondolataim, véleményem létrehozásához, formálódásához. Át kell gondolni azt, hogy ki az, aki ugye ebbe a kategóriába, ebbe a nálam idősebb férfi kategóriába belefér, ki az, akit érdemes meghallgatni, vagy megkérdezni, ki az, aki a segítségemre lehet, de fordítsuk meg a helyzetet, mi van akkor, ha ő van abban a szituációban, hogy az én segítségemre van szorulva, tehát simán lehet, hogy csak nem mer szólni, hogy egyedül van, hogy elhagyatott, hogy pocsékul érzi magát, úgyhogy vegyük észre ezeket a jeleket. És mert hogy az özvegyember lapjával megjön az az élmény, hogy valakit mostanában hanyagoltam, mellőztem, nem szántam rá annyi időt. Ha valaki most eszedbe jutott ebben a pillanatban, édesapa, idősebb testvér, a szomszéd bácsi, vagy nem tudom, valakitől elkértél egy könyvet, és régóta nem adtad vissza neki, akkor ideje, hogy ezt is rendezzük.
Tehát szimbolikusan az a lényeg, hogy érdeklődjünk valaki, hogy léte felől, segítsünk ma valakinek. Nyilván itt ez egy ráadás egy szombati nap, tehát van időnk és energiánk foglalkozni másokkal. Persze nyilván az özvegy ember az adott esetben én magam is lehetek, akinek baromi nagy szüksége van az egyenlő létre, a gondolataim rendezésére, arra, hogy legyen ez a bizonyos én időm, hogy magammal tudjak foglalkozni. Úgyhogy ezt okosan kell kezelni, egy biztos járjunk nyitott szemmel, mert megláthatjuk azt, hogy ki szorul segítségre, vagy ki adhat nekem segítséget. És a hét zárólapja vasárnapra a reménylap. A remény nyilvánvalóan óriási hitet ad ahhoz, hogy jobb legyen az életem, mint amilyen eddig volt. Ez azokra is igaz, akik amúgy azt mondanák most, hogy nekem egy ideje tök rendben van minden, de hát miért ne lehetne még jobb, még összeszedettebb, még fókuszáltabb, még eredményesebb. Fölmerül a kérdés, hogy egy remény lapjával hogyan érhetem el a célt, hogyan vágyhatok egy jó útra, hogyan kell kívánnom magamnak egy jó utat, hogyan léphetek rá arra a bizonyos jó útra, ami elvisz a célig. Nagyon-nagyon sok jelentéssel bír a remény lapja, és egy biztos, magát a célt lehet direktben a remény lapjához hozzákötni, és ha van egy cél, akkor már csak némi céltudatosságra van szükség, és ki lehet dolgozni egy tervet, és lehet abban reménykedni, hogy eljutok addig a célszalagig, ahová vágyom. Úgy szeretném ezt még tovább bővíteni, hogy tegyük föl magunknak azokat a kérdéseket, hogy te jó ég, mi a jelen életem életfeladata, mik az aktuális reményeim. Az sem baj, hogyha az aktuális reményed ellent van teljesen a racionalitással és a körülményekkel, mert néha pont arra van szükség, hogy túllépjünk a saját árnyékunkon, és merjünk valami nagy dolgot létrehozni. A remény lapjában azért ugye magát az egész szituációt, hogy ugye a nő alak mögött ott a tenger, ahol egy elmenőben lévő hajót látunk, bár a csuda se tudja, hogy tulajdonképpen elmenőben van, vagy jövőben, azt gondolom, hogy elmenőben, mert a szél futta vitorla, az ugye inkább az elmeneti energiát jelképezi, de egy biztos szűkre szabott az időkeret, tehát amit vasárnap összerakunk a fejünkben, hogy jó, ezt meg kellene valósítani, akkor azt azon nyomban neki kell kezdeni a fizikai létrehozatalnak, mert aki csak megint eljut odáig, hogy eszébe jut valami tök jó dolog, de csak pörgeti az agyában, és nem lép a megvalósítás útjára, annak a reménye elveszhet nagyon-nagyon-nagyon hamar. Úgyhogy ne felejtsétek, hogy a reménylap egy nagyon erőteljes időt jelölő lap, nagyon rövid periódusra mutat előre, tehát amit ma megtehetsz, ne halaszd holnapra. Úgyhogy legyen szép napotok, olvassátok el a Titkos Angyalai Számkombináció című könyvemet, vagy jelentkezzetek be egy személyes konzultációra a 0673 11 61 25-ös számon. További szép napot!